Hölgyeim és uraim, nagyon boldog vagyok, hogy sokan eljöttetek a mai Halfesztiválra is, ugyanis nem első alkalommal a Szárszújen rendezvény, harmadik alkalom, amikor Halfesztivált tartunk nálunk. Tudjuk nagyon jól, hogy itt a Balaton térségében nem is szabad figyelmen kívül hagyni azt, hogy itt vannak ezek a csodálatos, igazi pontyok, amit mi meg tudunk fogni, és utána meg tudunk főzni. Nagyon boldog vagyok azért is, hogy nagyon messziről Horvátországból is jöttek csoportok, csapatok, akik már több éve visszajárnak. Új vendégcsapata, Makói Társaság, aki izgalommal készül, szeretné elvinni az első helyet. De ugyanígy vannak helybeliek is, akik napok óta készülnek, kérem szépen. És bíznak abban, hogy legalább egy fődíjjal fognak hazamenni ma. Én nagyon-nagyon köszönöm a meghívást, és örömmel vállaltam el a fővédnöki megtisztelő felkérést, hiszen ez a mai nap a hagyományainkról, a kultúránkról, a gasztronómiáról, a Balaton festői közelségéről szól, és arról a kiváló hangulatról, amely azt gondolom jót tesz a turizmusnak, jót tesz a Balatonnak, jót tesz Balatonszárszónak, az itt élőknek, és azt gondolom jót tesz azoknak a csapatoknak is, akik örömmel jönnek ide. Kívánok minden csapatnak nagyon eredményes szereplést, kiváló halétkeket, és hát kívánom, hogy érezzék itt nagyon jól magukat, sokszor látogassanak el még hozzánk. Köszönöm szépen, hogy itt lehetek. Köszöntöm Szárszót, köszöntöm a kedves megjelenteket. Gyönyörű szép idő van, mi lehet ilyenkor jó? Jó halételek, jó italok vannak, mindenki érezze jól magát. Ez egy verseny, tudjuk nagyon jól, hogy a versenyen csak egy győztes vagy kettő lehet, de hát akik itt vannak, én szerintem mindenki győztes, és én ehhez gratulálok. Szárszótól Bajáig, Bajától Szárszóig, mivel én Baja is vagyok. Azt kell mondani, hogy az igazi jó halászlé, az mindegy, hogy hol készül. Jó halból, jó paprikából, jó hagymából, remek jó halászlé készíthető. Én azt szeretném, ha itt is, amerre megyünk, az illat már is felcsap, hogy ilyen jó, finom, versenyképes halászlé készüljön. Az alapítvány elsődleges célja, hogy pontosan ilyen rendezvényeket támogasson anyagilag, amelyek összehozzák egyrészt a szárszóiakat, másrészt pedig Szárszó legszebb helyére, azt gondolom, hogy a Déliport egyik legszebb strandjára. Az országból mindenhonnan, minden városból, kis településről ide csábítottuk azokat a halfőző mestereket, akik ma itt összemérik az erejüket. Balaton Szárszó most már gasztronómiai fesztivál település címet is megérdemelnék kiemelten, hisz itt nem csak kulturális programok vannak, hanem zenei és más egyéb kultúrprogramok, és a kulturális életformánk része a gasztronómia. És a gasztronómia egyben egy közösségteremtő cselekedet. Köszönöm, hogy meghívtatok bennünket. Mindig jövünk, Sanyikám, ha nem hívtok, akkor is jövünk, és áldjon meg mindenkit a Jóisten. Hát nagyon örömöm számomra, hogy egy ilyen gasztronómiai esemény több száz versenyzőt hívott ide a szászói strandra. Én úgy gondolom, hogy ez a hagyományos vendéglátásnak egyik jó szintere, akár a követe is lehetnek, és szeretnénk, hogyha ezek az ízek megjelennének a vendéglőkbe is, és egyre többen foglalkoznának itt a Dél-Balatonparti vendéglőkbe halászlékészítéssel is. Egy baráti társasággal tulajdonképpen egy vendéglátó helyből mentünk nyugdíjba. Baráti társasággal úgy döntöttünk, hogy eljövünk erre a halfőző fesztiválra, már többször meg voltunk hívva, mert korábban is már a polgármester úrral együtt jártunk iskolába annak idején, a közelmúltba. Tulajdonképpen a szegedi halászléhez hasonló, az szerint a szisztéma szerint készült hallevet főzünk, hogy vegyes hallé, van benne ponty és harcsa, főztünk alaplevet, azt lepasszíroztuk, és így készítettük a szerintünk finom hallevet. Tiszafüredről érkeztem, és egy tiszai halászlé készül a bográcsba. A barátaimmal vagyok itt a bajaiakkal, mint közösen járunk el főzni. És én most külön indulok, mint tiszafüredi, mert hát én onnét is jöttem ma reggel ide. Bajáról érkeztünk, és egy bajai halászlevet főzünk gyufatésztával. Hanyadszora vannak itt nálunk? Harmadszor vagyunk itt, tavaly egy harmadik helyet sikerült elhozni, aztán megint megpróbálunk valami nagyon finomat főzni, aztán a zsűri majd eldönti, hogy mennyire
lettünk sikeresek vagy sem. Mi mindenféleképp jól érezzük magunkat, és azért is szeretünk eljönni ide. Tessék nekünk egy picit beszélni az asztalról, mert rendkívül impozáns az asztal, és nagyon szép. Hát mi igazából, ha elmegyünk valahol a versenyre, nekünk ez egy ilyen büszkeségünk, ez a csapatnak a büszkesége. Mindig gyönyörűen megterítünk, mindig megpróbálunk az első helyeket elhozni, de eddig még nem is maradtunk sose alul. Mindig a legeslegszebb volt, akárhova mentünk az országba versenyre. Ezek a tányérok, ezek külön erre az alkalomra lettek készítve, vagy esetleg ezek valami családi örökség? Ez egy idős, ismerős házaspárnak egy családi örökség, mert 100 évesek a tányérkészlet. Szegedi Barátok gyülekezete vagyunk, régi csapat vagyunk. Mi fő a Bográcsban? Egyrészt sül, másrészt fő a katlanba halászlé, a Bográcsba meg hal sül, pont. Hogy érzik magukat itt nálunk Szárszon? Még egyenlőre jó. Balaton-szárszói csapat vagyunk. Szárszói Baráti BT a csapat neve. Mi fő a Bográcsban? Abba egy balatoni halászlé, balatoni halból, a másikba egy harcsapaprikás, juturós kapros galuskával. Mi a specialitása, amit főznek? Valódi balatoni halból, balatoni halászlé. Tehát semmi extra nincs benne, amit bele kell tenni a halat, szívünket, lelkünket. Csapatneve Bűnvadászok, a Balatonfővári rendőrösöt képviseljük. Úgy gondoltuk, hogy nem csak a hétköznapokban, hanem ilyenkor, ilyen összejöveten is képviseljük az ősöt, hogy tevékenyen hozzájáruljunk ez a versenyhez. Lelkes amatőrök vagyunk mindannyian, és az első megmérettetésünk alkalmával próbáljuk a maximumot természetesen kihozni magunkból. Mi a csapat neve? Bajai gyufaszála. Miért pont gyufaszálak? Azért, mert gyufatésztával készül. Akkor ezek szerint a halászlének ez a különlegessége? Igen, mi fával főzzük, és a 82 éves nagymamám gyúrja még most is a tésztát nekünk. És akkor házi tésztát hoztatok hozzá? Házi tésztát hoztunk. Mamáéknak a tésztája, meg az ő paprikája. Tehát akkor teljesen hazai recept. Igen. A halat is most hoztuk. Most nemrég ért ide, nem olyan rég raktuk föl, minden hazai. Mi a csapatnak a neve? Interambulans ZRT. Orvosi ügyeletekkel foglalkozunk az ország egész területén, ahol most éppen vagyunk, ugye Balaton-Szászon, itt is a mi egyik cégünk látja el a házi orvosi ügyeletet. Ezen kívül itt van egy nyaralunk Köcsin, a cégnek egy ilyen kollégák számára fönntartott hely, ahol ki szoktunk egy kicsit kapcsolódni, és hát így van egy ilyen kötődésünk a helyhez, ezért is vagyunk mi most itt. Kétféle halászlevet csinálunk, csinálunk egy ilyen kalocsai típusú halászlevet, illetve egy másik tiszai féle halászlevet, két teljesen más technológiával, de ezen kívül mi készítettünk így kostrónak egy kis fasírtot, halfasírtot természetesen, illetve halpásztétot, hogy betöltöttünk nagyon szép fehér magyar paprikába, és egy kis friss kenyérrel kóstoltattunk mindenkit, aki erre járt annak idején. Hogy ízlett a halpásztétom? Igazán kiváló volt. A bőség zavara, ami most itt Szárszón van. Tavaly 27 csapat volt, most 43 csapat van. De azt gondolom, hogy jó Szárszóra jönni, és ez jól látszik a nevezett csapatok számán is, mert festői a környezet, kiválóak az ízek, gyönyörűen süt a nap. Kultúra, hagyományőrzés, gasztronómia egyvelege, ami itt a szárszói most már harmadik halfőző versenyen van. Én azt gondolom, hogy jól érzik magukat a ide látogató csapatok. Nagyon jó azt látni, hogy idén nemzetközivé vált ez a verseny, hiszen Horvátországból is érkeztek, és hát közel távolból, akivel beszélgettem itt a csapatok közül, mindenki nagyon jól érzi magát. Mi egy 70-be végzett általános iskolai csapat, tehát ilyen 48 éves találkozót tartunk itt. Most összehívtam a társaságot, és akkor végül is, már akik itt laknak Szárszón, és akkor azért mulatunk egyet valami. Ez nem halászlé, mert mindenki a halászlét akar csinálni, én mondtam, hogy akkor ez egy angol napörköt lesz. És lesz hozzá valamilyen köret? Igen, a túrós csúsza. Szárszó néptárc együttes, rongylábak vagyunk, és egy tárkonyos hallevest főzünk ponygaluskával. Mi a különlegessége? Különlegessége? Paprika nem lesz bent. Egész éjjel horgáztam. Akkor abból gondolom nem lesz hal, amit az éjjel fogott. De természetesen a bográsba került.
amit az éjjel fogtam, a bográsba belekerül. Keszek, kárász, ponty és harcsa. Mi a különlegessége a ti halászleveteknek? Az a különleges, hogy nagyon sok apró halból meg van csinálva az alaplé, ehhez majd utána fogunk megturbozni a harcsa és a panty filé lesz. Pluszban még az nagyon jó és nagyon finom lesz ikrakrém kis falatka mellette, úgyhogy az kicsi különleges lesz. Mivel én is Balaton mellett születtem itt Szárszon, és a barátaim is itt élnek Siófokon, és nagyon szeret horgászni, és az összes hal, amiből az alaplé készült, az mind balatoni hal. És természetesen a ponty is, ami majd bele fog főni, az is a Balatonból származik. Az alapléhez a halakat, azt úgy horgászta a barátunk, azt pedig úgy kaptuk a pontyot. Hát kettővel főzünk, én Munkerik vagyok, Kárpát-medence halászlé főző bajnoka, és a Laskai Ifjúsági Egyesületnek a csapata. Mi fő a bográcsokban? Halászlé. És mi a különlegessége? Hát, hogy általában nyerő szokott lenni. Hogy van benne hal, víz, paprika, paradicsom, hagyma. Milyen halból készült? Ponty. Balatoni vagy pedig? Hazúról hoztunk, Horvátországba jöttünk, Baranya megyéből. Bajai halászlé készül Sobrimódra. Az pontosan ez mit jelent, hogy Sobrimódra? Ez azt jelenti, hogy Sobri, alias Farkas József, Magyarország örökös halfőző bajnoka volt, sajnos meghalt már. Engem ő tanított halat főzni, 50 évvel ezelőtt főztem az első halászlevet Baján. Akkor ezek szerint ebben is van tészta? Ebben nincs, de külön kifőtt tészta van. A bajai halászlé az gyufatésztával halászlevet gyufatésztával illik fogyasztani, mert az úgy jó. Hát a gyöngyözés úgy van, hogy az alaplevet igen erős tűzön forraljuk, annak érdekében, hogy a fej, a farok és a hasalja, ez kifőjön, a belőle az enyvanyagok, a kollagén kifőjön, és az ízek leginkább a csontban vannak. Ezért hagyjuk benne végig az alaplében megfőtt fejet, farkat, hasaljat. Milyen halászlé fő a bográcsban? Ez ponthalászlé. Mi megtartottuk, nálunk különleges módon főzik a halászlevet, tehát a Duna és a Tisza jellegű halászlékből a legjobb módszereket használjuk ki, és akkor ez egy különleges halászlé. Mi a különlegessége ennek a halászlének? Tisza mentén például zsírral főzik a halászlevet. Legnagyobb rész, és ott nem nagyon szoktak passzírozni. A dunaiak sem, ők van 30 perces halászlé a gyors tűzelbe, tehát sok módszer van. Ez annak az ötvözete, tehát a legjobbat hoztuk ki belőle, amit lehet. Tehát összességében, ami az országban ismernek halászlevet. Bajai Halfőző Bajnokok Klubja alapító tagja. 2012 óta van a klubunk, és az országban mindenfele járunk versenyekre, meghívásokra főzni. Most először vagyok itt. Milyen halászlé fő a bográcsban? Hát ez mi bajai halászlének nevezzük, ez csak pontyból van. És a bajai halászléhez még hozzáteszük, hogy ez tésztával van. Milyen halászlé fő a bográcsban? Etelközi halászlé. Ennek pontosan mi a különlegessége? Hal, paprika, sóvíz, minden, ami kell vele. Milyen halból készül? Balatoni halból. Egyféléből vagy vegyesből? Főképp ponty, de van egy kis harcsa is. Mi fő a bográcsban? Milyen halászlé? Ez egy ponty halászlé, filézett és korhely. Tehát ilyen savanykás. Nem jellemző erre a környékre, ez inkább ilyen felső Tisza vidéki. Egyszer nyaraltunk ott, megkóstoltam ízlet, és most már másodjára főzöm ezt, mert az ismerőseknek, rokonoknak nagyon tetszett, és most ezzel próbálkozunk, hát ezzel nyerünk. Ez már egy kész halászlé? Ez még csak az alap, ebbe jön bele majd a filézett ponty, meg az ikra. Értem, és haltejet nem szoktatok belerakni? Hát most ebben halban nem volt.
volt, ez két balatoni ponty, ezt én fogtam itt a Balatonba. Egy 6 kilós, meg egy 4 kilós. Ikra volt benne, de tej nem. Milyen halászlé fő a bográcsban? Ez 30 éve ezt a fajtát főzöm. Ez afrikai harcsaponty, valódi marcaliból származó tükörponty, speciális fűszerekkel, és hát nagyon ízlik mindenkinek. Illetve ez bajai halászté, mert tettünk bele egy kis nyolcszojásos tésztát is, gyufatésztát. Milyen különleges fűszerek vannak benne? Hát háromféle paprika, hartáról, akkor a saját édes, neves, darált, sózott paprikánk, és ezen kívül egy kevés kis csípős, akkor tettünk bele egy jókora paradicsomot, egy jókora paprikát, mivel nyár van, és akkor ezzel így összetúrmixoljuk az egészet, és kicsontozzuk, kiszálkázzuk a halat, és így készítjük. Budapestről érkeztünk, és amúgy szegedi vagyok, és szegedi típusú halászlevet fogom készíteni. Az pontosan mit jelent? Sűrűléből, lepaszírozott alaplével készül, és utána főzzük majd benne meg a halat. Balatoniból készül, ponyból, és sülő van még az alapléven, amit a párom édesapja fogott. Bátaszékről érkeztünk, és igazából a sárköznek az ízét főzzük, a sárközi halat, sárközi egy igazi ponthalászlé, frissen gyúrt metéltésztával készül. Hogy érzik magukat itt nálunk Szárszón? Nagyon jól, nagyon szép, tiszta, rendezett a környezet, igazán jó idő van, meleg van, minden van, az ízek is jók, az emberek is, környezet tökéletes. Hanyadjára vannak itt nálunk? Hát a halfőzőn most először, én legalábbis, de mi már nagyon régóta ide járunk Szárszóra. Nagyon impozáns ruhád van. Mondanál róla néhány szót? Igen, sziasztok. Igazából sárközi népviseletben vagyok. Ez Decs, Sárpilis, Őcsény, ez a rész Tolna megyében. És igazából édesapám származik onnan, és általa van ez a ruha. Jöttünk, bajai halászlét főzünk. Ennek a titka, hogy leturmixoljuk a hagymát, és azzal sűrítjük a halászlét, illetve a paprikával. Hányféle halból készül a halászlé? Csakponyból készül, a bajai halászlés csakponyból készül. A Barti BT csapat, amivel készült? Kis sült keszeg, sült kárász, és egy kis angolna pörkölt kapros nokedlivel. Ki fogta a halakat? Mama, papa és az unokák. Hogy érzi magát nálunk a halászléfőző versenyen? Köszönöm szépen a meghívást, nagyon nagy örömmel jöttem. És én igaz, hogy csak az ebédre értem ide, tehát amikor elkészültek a finom főztök, ételek, és itt kóstolom őket sorba, és nagyon nagy öröm számomra, hogy itt lehetek, és balatoni halat is ehetek, tehát ez egy óriási élmény számomra. És ilyen kedves emberek között, hogy mindenki olyan kedvesen fogadott, és mindenki meg akar kínálni. És úgy látom, hogy nagyon jó a hangulat is, és nagyon sok helyről érkeztek a főzők. Úgyhogy próbálok körbeérni. Balatonszemesről érkeztünk, csodálatos halászlét bajaimójra készítettünk. Hajnalba reggel kimentünk, megfogtunk nagy nehézségek árán berógatott pecával a halat, és Sárdi Pista barátom, és Gulyás Zoltán, és Iricfalvi Ferenc rendkívül finom halászlét készítettek bajai módra gyufatésztával, amit a kedves nejem gyúrt tegnap egész nap, szárította, készítette fáradtságos munkával, és hát jó étvágyunk mindenkinek, utána nagyon finom rétest, amit a Dórika sütött, mákossat, az Irénke túros rétes főzött, és rendkívül finom ételek voltak. Úgyhogy nagyon sajnáljuk, hogy nem kóstolhatjátok meg. Jó étvágyat kívánunk nektek is. Tolna megyéből jöttünk, Bátaszékről. Már tegnap ide érkeztünk, de ma reggel jöttünk csak ide, ki ide. Milyen halászléfő a bográcsban? Bátaszéki bajai. Mi a különlegessége? Az íze. Nagyon finom. Igen. Bátaszékről érkeztünk. Szokás szerint tavaly is voltunk. És ha lehet, akkor jövőre is jövünk, és csukapörköltet főztünk, bajai csukából. Mi ennek a különlegessége? A szalonnát alá szoktuk sütni a hagyma alá, és abban van a hagyma meg pirítva, és úgy van fölrakva, mint egy pörkölt lényegében, nem úgy, mint a halászlé, és akkor utána van ízesítve, hallékockával. Itt lakunk már 4 éve, és hát főzöcskézzük itt minden halászlé verseny, meg a lecsó fesztivált, ezt mindig itt vagyunk. Milyen halászlé fő a bográcsban?
Csakpont egyébként. Csakpontból főzünk, és az egyszerű is jó. Mi vagyunk a Balatonföldvári Halkanmester és Mesevári Szirének csapata. Milyen halászlé fő a Bográcsban? Tekintettel arra, hogy Balatonszárszó díszpolgára Obrádovics úr Bajáról érkezett, bajai halászlével készültünk. Mi az óvodából érkeztünk Balatonföldváról, és egy ovis apuka segít nekünk a főzésben, aki egy olyan menüt állított össze, amely kicsit szokatlan itt a többi étektől, ugyanis lesz palacsintánk, amelyet hallal fogunk megtölteni, aztán haltepertő, illetve halhab még a specialitásunk, és emellett, ahogy már az előbb említettem, bajai halászlé. Milyen halászlé fő a Bográcsban? Szegedének nevezném az egyiket, tehát, de úgy Szegedének, hogy ez a halbőrét nem látta a leves, tehát nyúlva, és a másik korhelyi halászlé. Saját recept alapján készült a halászlé? Én a Szegedit meg a korhelyt is megnéztem, és ami jó volt, azt meghagytam belőle, amit úgy éreztem, hogy nem az ízvilágomnak alakítottam. Kora reggel óta fönn vagyunk, hajnali 6 óta passzírozzuk az alaplevet, szögediesen készül a halászlé. A 30-as halkavarók csapattal. Mire számítottak így a mai felhozatal miatt? Az, hogy megnyerjük. Az kell hozzá, hogy elkészüljön. Még egy szűk egy óra kell körülbelül hozzá, és nagyon szeretnénk, hogyha a zsűri megkóstolná. És bízunk benne, hogy ízleni fog mindenkinek. Kedves polgármester, hány csapat érkezett a mai halfőzőverseny? 43 csapat érkezett, soha nem voltak ennyien. Tavaly is 37 volt a maximum. Úgyhogy ahhoz képest, hogy úgy indult, hogy ma csak ilyen barátok közötti kis játék lesz, hát kérem, a régiek egytől egyik mindenki jelentkezett, sőt még jöttek újak is, például a makóiak, például ez a budapesti csapatok az előbb itt nyilatkozott, úgyhogy nagy meglepetés mindenkinek, hogy ennyire közkedvelt lett ez a halfőző verseny, hát reméljük, hogy ez így folytatódni fog a későbbiekben is. Hogy látja, mennyire lesz sikeres ez a mai nap? Abszolút sikeres. Egyrészt az időjárás valami hihetetlen, kedvezett nekünk, hiába mondta a rádió a vihart. A másik dolog, ami miatt nagyon sokan köszöngették, hogy ez ilyen csodálatos környezetben van megrendezve, mert vannak sokan, akik soha nem látták a Balatont ilyen közelségből. És itt aztán éppen minden látványpanorám adott ahhoz, hogy élményt szerezzenek a távolabbiak a Balatonról. Sőt, azt látom, hogy nagyon sokan be is mennek a vízbe, bátorságuk van. Úgyhogy ez nagyon kellemes erre a rendezvényre, ez a környezet. Hogy érzi magát itt nálunk Szárszón? Nagyon jól, hiszen én már itthon vagyok, úgyhogy végre jött a szép idő, és tudunk jönni, és hát ezt az alkalmat mindenképpen ki akartuk használni, hiszen tavaly is voltunk, tavaly előtt is, és olyan izgalmas, jó itt a hangulat ilyenkor. Hány halat kóstoltál, hányféle halászlét kóstoltál? Eddig még csak kettőt, hát most nemrégen lettek kész, úgyhogy még nagyon forrók, hogy meg kell várni, míg kiülnek, és kettőt megkóstoltam, de hát itt a hazai csapatnak drukkolok, az egyik hazai csapatnak, a Nándinak, aki egy fantasztikus angolna pörköltet csinált, életemben nem ettem még angolnát, és túros csúszával, nagyon különleges, nagyon finom.